attól vagyok egy kicsit kiakadva, amikor egyértelműen hallom az első mondatból, hogy aki az asztalnál ül, az életében nem járt még tényleg a konyhán. Ma elhatároztam, hogy elmondom nektek, hogy szerintem ki az, aki véleményt mondhat, kritikát mondhat az ételekről úgy általában, de van egy rossz hírem, hogy ha neked az zacskós leves is kihívás, akkor valószínűleg nem te leszel az. A kedvenc kifejezéseim a 10/10, a mennyei, a törzshegygyanús és az ilyen hasonló kifejezések, amik teljesen egyértelműen elárulják, hogy itt nem valódi kritikáról van szó. És fogalma sincs különböző kifejezésekről, az első mondatával elárulja magát, miközben mégis azt az érzést akarja kelteni, hogy ő most egy étterem tesztelésen van, mondjuk ettől ki vagyok teljesen. Nagyon sok olyan reakciót láttam séfek részéről, akik azt mondták, hogy olyan ember, aki nem végzett szakács, illetve nem legalább annyi időt töltött a konyhán, mint ő maga, az nem mondjon véleményt az ételéről. Írjátok meg kommentbe, hogy mi erről a véleményetek, és a következő videóban meg elmondom, hogy nekem mi a véleményem. Ha adhatok viszont egy jó tanácsot, és rám hallgattok, akkor egyetek finomakat jó helyeken, ez a lényeg.